Welcome back to the second session. Nos, akkor elkezdjük a második részét az előadásnak. Now, just now we were talking about prevention. Most a prevencióról fogunk beszélni. Where do we begin? Hol kezdjük a prevenciót? And normally I would like to say, our human age. Nézzük meg az emberi életszakaszokat. It should be 80, 90, and then 100 or 120. Ugye, mert itt hiányzik a 90, a 100 meg a 110-es kocka. But why people cannot reach golden old age? Vajon miért nem érik el az emberek ezeket a magas korokat? Because people are dying from diseases. Hát mert előtte valamilyen betegségben meghalnak. Emlékeztetek arra, hogy a férfiak Magyarországon Prevention should start early. Férfiak nem érik meg. Prevent childhood diseases. Nézzük csak a gyerekkori betegségeket. And of course, young people. Nézzük a fiatalokat. I had a young guy, 25 years old, had a stroke. Ismerek egy fiatal 25 éves, aki 25 éves korában a szívrohamot kapott. You will not believe 25 years old can have a stroke. Hihetetlen, 25 éves korban ilyen történik. Because young people today, from childhood, they are eating unhealthy food. Hát ugye ez van, hogy a gyerekkoruk óta ilyen egészségtelen ételt fogyasztanak. And few weeks ago, I had a lady, 38 years old. Volt egy, aki 38 éves hölgy, ugyanezt történt. She died of heart attack. Meghalt a szívrohamba. She was very successful. Ő egy, ahogy szokták mondani, egy ilyen Intelligent futott be a hölgy. Working in the high post of a company. A csúcson volt a vállalatnál, magas beosztásban. But under a lot of stress. Gondolhatjuk, hogy iszonyatos stressz alatt élt. She has some symptoms, not severe pain, but slight discomfort. Hát valamit érzett, hogy a mellkasába szúr, de úgy volt vele, hogy majd elmúlik. She ignored it. És akkor így figyelmen kívül. But the mother was not happy, so sent her to the hospital. Ugye a szülők aggódtak, és azt mondták a lányoknak, hogy lányom, menj a vizsgáltasd ki magad. So she was supposed to go into the hospital for investigation. Úgyhogy elment egy kivizsgálásra a kórházba. But that evening she received a call. De azon az estén, ahogy ez folyt, telefonhívást kapott a cégtől. The company told her she has a very important project to handle. A cégvezető azt mondta, hogy hát egy nagyon fontos projektet indítunk, és akkor gyere te is. So she told the doctor. És mondta az orvosnak, a lány. She had to go out to settle her project and come back tomorrow. És azt mondja, hogy hát most nagyon sürgős dolgom van, elmegyek elintézem, és akkor holnap visszajövök. And that night nobody can contact her. És ezen az éjszakán senki nem tudta elérni. Her parents went to the apartment. Ugye a szülők hiába hívták, nem vette föl, erre aggódtak, elmentek a lakására. To look for her. Hogy megnézzék, hogy mi van. Sad to say. És hát bementek a lakásba. Found her dead in her bed. És a padlón találták halva. So that was the saddest thing. Hát ez nagyon szomorú dolog. Because she ignored her body language. Bizony ez azért volt, mert figyelmen kívül hagyta a testnek a jeleit, hogy baj van. And I had a patient, 41 years old. Volt egy 41 éves kliensem, betegen. Very happy, no symptoms. Örült, semmi gond, semmi tünet nem volt. Went for holiday, came back. Elment nyaralni, visszajött. Some discomfort in the stomach. Érezte, hogy valami nem stimmel a hasában. Went to check up. Elment kivizsgálásra. Liver cancer, fourth stage. És kiderült, hogy 4. stádiumos májrákja van. And a close friend of mine, 60 years old. És van egy jó barátom, 60 éves. Every Sunday he will play badminton. He was so active. Minden vasárnap sportolt. He died in the badminton court. És tollas labda meccs közben halt meg. And all this can be prevented. De ezeket mind meg tudnák előzni. And where do we start prevention? És akkor mikor kezdjük a prevenciót? I always like to start the prevention in pregnancy. Hát még a születés előtt a magzati életkorban kell kezdeni a prevenciót. But today, because of the young people, I will talk about before pregnancy. Tehát sőt, még azt mondanám, hogy a fogadás előtt kellene felkészülni arra, hogy fogadjuk a gyereket. Many years ago, I had a couple. Sok évvel ezelőtt volt egy pár kliensem. Husband was about 32. A férje az 32 éves volt. And she and the wife both were
very healthy. És nagyon egészségesek voltak a feleségével együtt. They married many years, but they cannot have children. Nos, hát sok év után mégse fogad meg a baba. So they went for investigation. Hát elmentek vizsgálásra. The wife passed the medical check because doctor said the wife is healthy. Azt mondta, ugye a hölgy az egészséges volt, minden rendben volt a kivizsgálás után. The husband failed the examination. A férj az megbukott, Because when the doctor took the sample of the husband's sperm, ugye az orvosok ilyenkor megvizsgálják a spermának az összetételét. you know, when you look into the sperm count, it has to be multiple millions of sperm. Ugye ilyenkor megvizsgálják, hogy mennyire mozgékonyak az ondó sejtecskék. And he has very little sperms. És nagyon kevés volt az ondósejt, a mennyiségre. And the sperm, they were not, the vitality of the sperm not active. They swim, and they weak. Tehát először is kevés ondó volt, és lusták voltak a szegénykék, egyszerűen azt mondták, hogy most nem érték el a kellő gyorsaságot. And what worse was, the sperm structure was not normal. Tehát nem felelt meg a sperma összetétel az egészségesnek. Some without head and some without tails. Úgyhogy valamelyik igen, valamelyik nem. How can the one get pregnant because the sperm is not healthy? Úgyhogy hát hogyan is fogalmak meg a baba, hogyha a spermium nem éri el azt a szintet, amit... Then I interviewed the husband. He is a very successful businessman. Ő is egy sikeres üzletember volt. He has many handphones. He has 2 handphones in the pocket. Volt egy pár mobiltelefonja, mindegyiket a zsebébe tartotta. And in office, he's facing all the computer. És tele volt mindenféle elektronikus eszközzel, számítógéppel. So therefore, the radiation destroy his sperm count. Úgyhogy ez a háttérsugárzás rongálta meg a sperma minőségét és mennyiségét. So straight away, I put him on high dose of gynotherapy. Magas terápiás ganoderma kezelésre ajánlottam neki. He was taking 30 Rg, 30 GL, 30 RG-t, 30 GL-t fogyasztott naponta, 30 spirulina, 30 spirulinát, and of course 90 ml of morinzi and 90 ml of cordyceps. és 90 ml morinzit és kordycept. 6 months later, 6 hónappal később the wife was pregnant. Megfogant a baba. Because the gynotherapy is able to bounce back the sperm count, Ugye a ganoterápia egyensúlyozta, megjavította a sperma minőségét, and restore the structure, a healthy structure of sperm. és a spermán visszanyelte a egészséges mi volt, tehát illetve a mozgékonyságát. So of course now they have 2 beautiful girls. Most 2 szép lánynak adott életet az The older one is 14, az idősebb az 14, the younger one is 10. és 10 a fiatalabb lány. So now they have happy family. Úgyhogy most egy boldog családot alkotnak. So that is my joy in my career. Úgyhogy ez az én örömöm a szakmában. Now I would like to talk about pregnancy. Na akkor beszéljünk most egy kicsit a állapotos korról. I was also specialized in maternal and child health. Nekem szintén van nőgyógyászati nővérképzésem. So when we take care of a pregnant mother, we want to ensure the mother is healthy and the baby is healthy. Nos, hát ilyenkor az a cél, hogy mind a két fél egészséges legyen, a kismama is és a magzat is. But today you can see a pregnant mother, why they cannot have healthy children. De ugye látjuk, hogy nem mindig egészséges a megszülető gyerek. And you can see some congenital defect like a baby with a hole in the heart. Sokfajta betegségek születnek, például lyukas szívvel. And all this can be prevented. Ez mind megelőzhető lenne. When the mother is pregnant, the toxins can attack the unborn child. Hát ugye sejtetjük, hogyha az anya testével tele van méreganyaggal, az megtámadja a magzatot is. Okay? And of course, when the mother has poor immune system, the bacteria and virus also can affect the unborn child. Hogyha az anyának gyenge az immunrendszere, ugye akkor a elfogyasztott ételben sok baktérium, vírus van, azzal nem tud megküzdeni, és ez megtámadja a magzatot. And what about the radiation from the mobile phone, computer and the cooking utensils in your kitchen? És akkor ráadásul ott van még a mobiltelefon, a számítógép és a konyhába a mikrohullám. All this can affect the DNA in the fetus. Ugye a probléma az egy nagy probléma, hogyha ez valamilyen szinten megrongálja a DNS-t. 5 years ago I was in Poland.
5 évvel ezelőtt Lengyelországban voltam, I received a call from a father, he was crying. és egy síró apa hívott fel. The baby was 2 days old. Egy 2 napos baba született, gyereke volt. And the doctor told the father that the thyroid was 100% not functioning. Tehát azt mondták az orvosok, hogy ennek a 2 napos babának a pajzsmirigy 0%-on működik, magyarul nem működik. And the poor baby has to be on the hormone, thyroid hormone for life. Tehát azt mondta az orvos, hogy élete végéig mesterségesen kell bevinni pajzsmirigy hormont. So I told the father, no, if we put the child on this synthetic hormone, the thyroid will never function. Mondtam az apának, hogy ne csinálják, mert hogyha most elkezdik a szintetikus hormon bevitelét a babának, ha ezt adják neki, akkor egész életében ezt adnia kell. Nem indul be magától természetes módon. I put the child on 1 capsule of GL every day. És mondtam neki, hogy adjon neki egy kapszula GL-t minden nap a babának. And after 3 months, És 3 hónap elteltével doctor checked the blood vérvizsgálatot hajtottak végre, and the thyroid begins to function. és örömmel tapasztalták, hogy kezdett beindulni a pajzsmirigynek a működése. Of course, when the child was older, Amikor az idősebb lett a gyerek, she was taking GL, Purina, Lion's Mane, elkezd, ugye, ahogy idősödött, több szert szedett, GS, spirulinát, Lion's Mane. and today the child is 5 years old. Most 5 éves a kislány. Healthy, beautiful young girl. Egy egészséges, szép kislány. What I'm trying to tell you is, this defective DNA can be repaired. Ez igen egy nagy dolog, tehát a megrongálódott DNS képes a GL helyreállítani, regenerálni. Another important factor you have to bear in mind, the mother's immunity. A másik dolog a kismamának az immunrendszere. If mother has poor immune system, she has virus and bacterial infection. Ugye, hogyha gyenge az immunrendszere, akkor állandóan ki van téve vírus és baktériumfertőzéseknek. You know, the baby is developing in the first trimester, that means first month, second month, and third month. Ugye az első szakasz a 3 hónapig tart, akkor a magzati korban ugye fejlődik. The important organs like brain, the heart, the lungs, the liver, the kidney, etc. Ekkor már kialakulnak a életfontosságú szervek, az agy, a vese, a tüdő és így tovább. If she has an infection, a virus infection, the virus can destroy the development of the organ. Tehát, hogyha az anyának ez idő alatt valamilyen vírusfertőzése van, ezek károsíthatják ezeket az életfontosságú szerveket. Therefore, a pregnant mother is very essential to take at least 6 to 10 capsules of GL to boost the immune system and also protect the unborn child. Tehát, hogyha jót akar a kismama magának és a magzatnak, a gyereknek, akkor naponta 6-10 kapszula GL-t kellene fogyasztania. Okay. Of course, the mother is also facing a lot of toxins. Ugye az anya is ki van téve a méreganyagoknak. She needs some RZ to remove her toxins on the daily basis before the toxin reach the unborn child. Tehát, ahogy tudjuk, az RG az méregtelenít elsősorban, és ezért ezt is szedni kell, hogy kivigye a méreganyagot, mielőtt még a magzatot elérni. And other than that, the mother also needs a wide spectrum of wholesome nutrients, like spirulina. Tehát ugye egy széles spektrumú tápanyagokat tartalmazó szerre is szüksége van az anyának, ugye ezt a spirulinában megtalálja. To support the immune system. Ugye ez erősíti az immunrendszer, Eliminate radiation. a sugárzások hatását kiküszöböli. And of course the nutrients in the spirulina is able to support the mother physical health and also the development of the unborn child. Tehát ugye a spirulina az a kismamának az egészségállapotát is alapvetően megjavítja, illetve ezeket a tápanyagokat megkapja a magzatosan. And today pregnant mothers most of the time when see a doctor, Manapság gyakran eljárnak a kismamák az orvoshoz. they are given whole handful of multivitamins like calcium, folic acid, iron, vitamin B, etc. Ugye akkor azt történik, hogy az orvos rengeteg tablettát ír fel nekik, vasat, folsavat, mindenféle multivitaminokat. Because all these are synthetic vitamins. Most látnak, hogy ezek mind szintetikus kemikáliák, And baby can absorb too much iron from the mother. és ezért nem tud
felszívódni annyi ebből. And after delivery, the child can have neonatal jaundice. Tehát ha ez történik, akkor a baba besárgul születés után. But if you are giving the mother 10 to 30 tablets of spirulina, which is green vegetables. De hogyha a kismama szedett 10 és 30 közötti tabletta spirulinát, akkor ezzel ellátta a szervezetét friss teljes tápanyagokkal. It will support the mother a lot of calcium, multivitamins, and of course also enough iron to make red blood cells. Tehát ezzel ellátja a kismama magát kalciummal, a baba megkapja a kellő mennyiségű vasat és más tápanyagokat. And you will not see a baby with neonatal jaundice. És akkor nem sárgul be a baba születés után. Okay. So we have to prepare the mother for delivery. Tehát fel kell készíteni a mamát, a kismamát a szülés előtti fázis közvetlenül. So when 4 weeks before her delivery, Tehát 4 héttel a szülés előtt we need to increase the GL and the spirulina. Meg kell emelnünk a GL, a spirulina és RG adagokat az ott To láthatókra. make sure she had a safe delivery, she will not bleed too much. Ekkor nagy valószínűséggel nem fog annyit vérezni. And also we want to make sure the baby has enough oxygen, it will not have hypoxia. És ezekkel a szerekkel megemeljük a babában az oxigén mennyiségét, és így oxigénhiányos hipoxiás állapot nem alakulhat ki szülés alatt és közvetlenül. And after delivery, A szülés után it's our duty to make sure that the mother recover rapidly from her wound. ugye az első számú feladat, hogy a seb, szülési seb az minél hamarabb begyógyuljon. So, and of course I also need to improve her breast milk flow. Ugyanakkor azt is garantálnunk kell, hogy minél több anyatej álljon rendelkezésre. Because we know the breast milk is the best for the baby. Tudjuk, hogy az anyatej a legjobb a babának. We also have to make sure the mother has good immunity. Ugyanakkor a megfelelő szintre kell emeljük a kismamának az immunrendszerét. So she will not have frequent infection. Nehogy valami fertőzést kapjon el. But we also make sure that the mother has good mental health. Ugyanakkor az egészsége, az érzelmi állapotát is ki kell egyensúlyozzuk a kismamának. Many mothers after delivery, due to her hormonal imbalance, the mother can go into postnatal depression. Tehát a szülés után előfordulhat az, hogy egy depresszió alakul ki a kismamánál különböző hormonális változások miatt, vagy ingadozások miatt. But many of us, we have neglected that the breast milk can be contaminated with toxins. Ugye sokan azt figyelmen kívül hagyják, hogy az anyatej is lehet mindenféle méreganyaggal terhelt, lehet benne méreganyag. So we have to give RG to detox the breast milk. LG kell adjunk a kismamának, hogy kivigye a testből a méreganyagot, nem hogy az anyatejjel együtt a baba is ugye megkapja ezt. I want to share a story with you. Hadd mondjak el egy történetet. Many years ago, I was in Slovakia. Pár évvel ezelőtt Szlovákiában voltam. A lady called me up. Felhívott egy hölgy. She delivered a baby. Épp akkor szült. The baby was 3 months old. 3 hónapos volt a baba. She was breastfeeding. Szoptatta őt. But her baby was full of problem. De tele volt problémával a baba, minden baja volt. Inflammation, rash all over. Tele volt gyulladással, a bőre csúnya volt. So when I asked the mother, did she take any gadoderma during pregnancy? Kérdeztem, hogy szedette ganodermát állapotosság alatt. She said no, because nobody informed her. Hát nem szedtem, mert a kutya sem mondta nekem. And of course, you know, after delivery, És természetesen a szülés után. she used a lot of baby products. És utána elkezdett mindenféle babatápszereket adni. Baby bath, baby shampoo, baby cream. Plusz baba fürdetőszereket, samponokat, krémeket And használ. also Pampers. Meg ezt a papírpelenkát. And all this contains chemicals. Ezek mind tele vannak mindenféle So méreganyaggal. that's why the child has a lot of inflammation. Ettől volt a gyerek, ezzel volt gyulladásba a gyerek. Even the water, we should use the tap water to bathe the baby, I said no. Ugye normál csapvízzel ittatta a babát, és mondta neki, hogy ne ezt hagyd abban, ne csapvizet adjál. I told the mother to use filter water Mondtam neki, hogy szűrt vizet adjon a babának. because the baby could be allergic to chlorine in the water. Lehet, hogy a baba allergiás a vízben lévő klórra. So I told the mother,
Okay, you take the range of DXN Ganoderma products. Mondtam a kismamának, hogy akkor kezdje el szedni a Ganoderma termékeket. To detox your breast milk Először is, hogy mértelenítse az anyatejet, and give some GL to your baby. és a babának adjon GL. 3 months later, 3 hónap elteltével the baby was beautiful and healthy. a baba szép volt és egészséges. This is the problem with our babies. Hát ez a probléma a babákkal. Once it's delivered, we put toxins into the baby. Ahogy megszületett, ugyanannak a méreganyag hatásnak van kitéve, mint a felnőttek. If the baby has poor immunity, Hogyha a babának kicsi, alacsonyan működik az immunrendszere, it's even worse because he could have virus or bacterial infection. ráadásul ugye nem működik olyan az immunrendszer, ezért különböző vírus vagy baktériumfertőzéseket is megkaphat. If the baby has virus or bacterial infection, the baby can have high fever, Ugye ekkor ebben az esetben, hogyha megfertőzött valamivel, az is felmegy a láza. and that can cause mental retardation. Ez sajnos agyi problémát okozhat. So do you think our duty is very important? You have to make sure that the baby is healthy. Tehát ez egy alapvető fontosságú dolog, hogy biztosítsuk a babának az egészséges körülményeket ahhoz, hogy felnőjön. The mother can be giving breast milk to the baby, Ugye a kismama szoptatja a babát, which is the best food. ami a legjobb. But when we started to introduce semi-solid food to the baby, De egy idő után ugye pépes anyagot kezdenek adni a babának, which can be unhealthy, ami lehet, hogy egészségtelen, and the baby's immune system started to come down, you can see a baby started to have frequent cough and cold. Lehet, hogy emiatt az egészségtelen pépes babatáp miatt mindenféle betegséget kaphat a baba. I always told mother, don't use bottled semi-solid food for the baby. Mindig mondtam a kismamáknak, hogy ne használjanak ilyen You could have some babatápokat. additives, we have preservatives, may have some color. Mert lehet, hogy tele van méreganyaggal, olyan értelemben, hogy színezőanyaggal, különböző tartósítószerrel és egyebekkel, ami nem jó a babának. Lack of enzymes. És persze nincs benne enzim sem. So I always advise the mother to cook your own baby food. Úgyhogy mindig azt mondom a mamának is, hogy főzzön a kis babának is. Your baby food may not be balanced diet. Lehet, hogy ugye ez nem egy kiegyensúlyozott étrend, You can add spirulina powder and GL powder. ezért szóljunk bele spirulina és GL port ebbe, amit a mama főzött, a kismama főzött a gyereknek. And for the last 18 years, my Gano babies, Úgyhogy az elmúlt 18 évben sok ilyen I call them Gano babies because from small they're eating, from pregnant to baby they're eating Gano. Tehát ugye ez alatt azt értem, hogy a magzati kortól kezdve a mama fogyasztott ganodermát, a születés után a gyerek kezdett fogyasztani ganodermát, ezeket nevezem gano. And you'll find this group of children rarely have cough and cold. Úgyhogy ezek nem kapnak betegséget. Even they have cough and cold, they recover very fast. Tehát, hogyha például szamárköhögést el is kapnák, akkor ebből nagyon gyorsan meggyógyulnak. Most importantly, my journey in gynotherapy management is 18 years. Tehát az én utazásom, küldetésen 18 éves a ganoterápia. So there are some grown-up gyno babies. Úgyhogy már sok ilyen felnőtt gano babának is. They are 18 years old in the college. Úgyhogy ezek már 18 évesek a főiskolán. They perform very well because they're intelligent ladies and gentlemen. Úgyhogy ezek nagyon okosak és jól teljesítenek. So that's why it's important to start our baby as young as possible. Ezért fontos, hogy a babát minél előbb adjuk neki ganodermát. It may not be 2 months old. I normally can start the baby as young as possible. Within few days, if the baby has jaundice, you can start giving GL. Tehát ahogy például veságban egy baba, rögtön adhatunk neki GL-t, de mindenképpen adjunk neki a baba 2 hónapos korától GL-t, jobban fejlődik. Okay, enhance the immune system. Megerősíti a baba immunrendszerét. And of course, it's also a brain tonic for them. Ugye ez erősíti az agyműködést is, And also repair the DNA. és kijavítja a hibás DNS-t. Okay. So when your child is older, Hogyha növekednek a gyerekek, when you send them to the play school, elmennek az óvodába, a you bölcsödébe, will see that they mix with their friend and they come back, they catch cough and cold. ugye ilyenkor elkapnak egymástól minden betegséget. What's the problem? Because they're eating unhealthy food? Hát meg a másik az, hogy egészségtelen ételt fogyasztanak, So they have poor immune system. ezért rosszul működik az immunrendszerük. So it's important start giving them the range of these what do you call the DXN products.
Tehát ezért nézzük meg, hogy milyen DXN termékeket lehet adni ebbe a korban. GL is very important Hát a GL egy alap, because it improves brain function az agyműködés táplálja, segíti, erősíti, and it also improves the immunity. és ez egyidejűleg az immunrendszert is erősíti. This is kokozi. Ez a kokozi, ugye kakaó. It contains cocoa and GL. Ugye kakaót és GL-t tartalmaz. Many years ago, I was in Mexico. Pár évvel ezelőtt Mexikóban voltam. After my presentation, A előadásom után a lady volunteered to come up in the front to give testimony. ugye kérdeztem, hogy van-e valakinek valami tapasztalat, és egy hölgyönként kijött, hogy elmondja az esetét. At that time, Mexico was new. There was no algae, no GL, etc. Tehát akkor nyitották meg Mexikót, és nem volt benne GL, RG, tehát nem voltak kapszulák. They only have kokozi and coffee. Ugye csak a kávét és a kokozit vitték oda, akkor azt lehetett kapni a DXN irodákban. This lady had a son, 5 years old. Volt egy 5 éves fia ennek a hölgynek, aki kijött, He had a car accident akinek egy autóbalesetet szenvedett el, and he had a brain injury. és agysérülést kapott a gyerek. So poor child was unconscious. Úgyhogy eszméletlen volt a gyerek. Mother was looking for GL, but where to find GL? Az anya tudta, hogy GL jó lenne, csak nem tudott találni, mert nem volt kapható. She realized kokozi contains GL. És akkor már előtt a nagyítót is megnézte az összetételt, és akkor rájött, hogy a kokoziba is van GL. She mixed the kokozi Összekeverte a kokozit, tehát egy ilyen italt, and she poured into the tube to feed the baby. And by the és akkor child. a csövön keresztül elkezdte táplálni kokozival a gyereket, akinek agysérülése volt. A few months later, egy pár hónap múlva the child recovered. meggyógyult a gyerek. And of course, this testimony shocked many doctors in Mexico Úgyhogy az orvosok meglepődtek ezen Mexikóban, ahogy lenni szokott. because cocoa and GL is a brain tonic. Ugye a kakaó és a GL is egyaránt táplálja az agyat. So of course, most of you here, you may not have any children now, Lehet, hogy valakinek még nincs gyereke, but this education is important for all of us. de hát ez a ismeretanyag oktatás, amit most tartok, ez mindenkinek fontos. You may teach your next generation, your son and then your grandchild. Meg kell tanítsátok a gyerekeiteket, unokáitokat erre, hogy hogyan védjék. And of course, for young people, for your future family, and this is a good knowledge for you. Úgyhogy a fiataloknak viszont tudni kell, hogy ezt fogyasszák. Okay. So of course, the children need spirulina for their physical and mental development. Tehát a spirulinára szükségük van a gyerekeknek a fizikai és agyi fejlődéshez. I always encourage parents start babies with spirulina and GL as young as possible. Arra bátorítom a szülőket, hogy minél hamarabb adjanak GL-t és spirulinát a gyerekeiknek. Because during their development, any stage, if they have poor immunity, it can cause a lot of harm to the child. Tehát ebben a fiatalkor, hogyha valamilyen probléma van, betegség, akkor az nagyon megrongálja, tehát nagy problémát okozhat a gyerek egészségének. And spirulina is very important for physical and mental development of the child. És ugye a spirulina nagyban segíti a fejlődését, agyi és fizikai fejlődését a gyerekeknek, és ugye az immunrendszer. Okay. Of course, I also encourage children to take some lion's mane. Javaslom, hogy lion's mane-t is adjunk a gyerekeknek. Lion's mane is very good for nerves. Ez idegerősítő. So therefore, it's very important for brain development. És emiatt az agyi fejlődést is segíti. So your child can focus better in their performance in the school. Tehát jobban tudnak figyelni a gyerekek, és jobb eredményt is érnek el az iskolában. And of course, when the children go to school, Nézzük meg, amikor a gyerekek iskolába kerülnek, akkor mi a helyzet. they may be facing more problems. Hát lehet, hogy több problémával fognak, egyre több problémával kerülnek szembe. They're eating unhealthy food. Rosszul táplálkoznak, egészségtelen ételt esznek. They have got poor immunity. Gyenge lesz az immunrendszerük, And of course, stress from the school. és hát a stressz is megjelenik az életükben. You will see that I have a very old picture here. Látjátok, ez egy nagyon régi kép. And because my daughter is here. Ott van az én kislányom, láthatjátok a sorban. And I show this picture because, you know why William is here. Ezt a másik képet azért mutatom, mert a fiam William ezen van. I want you to see the uniform in Malaysia is white color.
Látjátok, hogy egyenruhában járnak a gyerekek, és ez fehér inget jelent. So when my daughter was 7 years old, 7 éves volt a lányom, I put her on RG and GL. Természetesen adtam neki RGG-et. And actually, my house to the school was 15 minutes walk. Under the hot sun, my daughter can sweat. Tehát kb. 15 percnyi sétára volt az iskola a lakásunktól, és ugye rendesen megizzadt a gyerek, és hát ez... So I told my daughter it's a good exercise, so she should walk. Mondtam neki, hogy ez egy jó testgyakorlás, menjél gyalog. I sent her to the school and evening I bring her back. És elküldtem az iskolába, hogy menjen. So before she took RGGL, it was okay, I can clean her shirt, can wash, very clean. Tehát mielőtt elkezdte volna szedni az RGG-et, kimostam a ruháját, teljesen tiszta volt, nem volt rajta semmi. After I put her on RGGL a few weeks, ahogy elkezdtem nekiadni RGG-et, 3 hét múlva azt tapasztaltam, something strange happened. valami különös dolog történt. You know her white collar Nézzük meg a fehér gallért, became pink color. Rózsaszín lett. And her armpits that had a lot of sweat És a hónajba, ahol sokat izzadt, also turned pink color. szintén rózsaszín lett. And I soaked in the Clorox and I couldn't clean it. Hát próbáltam kisikálni, de nem jött ki belőle. I went to the school and checked on her. Utána jártam a dolognak, hogy mit is eszik az én édeslányom az iskolába. She was eating colorful candies. Hát a legnagyobb meglepetésemre mindenféle színes cukorkákat And she was kapom. drinking fruit juice. I presume they have colors. És szintén gyümölcslét fogyasztott, amivel lehetett valamilyen színező anyag. Can you imagine why our children in school, they have a lot of problems, poor immunity, poor and allergies, etc. Most már értem, hogy miért alakulhat ki gyenge immunrendszer, allergia ugye iskoláskorban. So we should put our children on RG to detox them. Ezért RG-t kell adjunk az iskoláskorú gyerekeinknek is. And RG is also very good to stable our child's emotion. És ráadásul az RG az kiegyensúlyozza a lelkiállapotot. And of course, again, GL is one of the important food for them to let them have focus their memory. Tehát a GL az a koncentrációt és a memóriát erősíti. Okay. So they can concentrate on the studies. És úgyhogy jobban tudnak figyelni, amit tanulnak. They have good immunity. Jó az immunrendszerük. And you could have prepared nice breakfast for your child. És finom reggelit lehet készíteni a But it gyereknek. may just to fill up the stomach. Úgyhogy ezt érezni fogják, hogy It may not be functional like boost immune system or enhance brain function. ugye ezek megerősítik a agyműködést, So these are the rest of product for our children. Ugye ezek a termékek, amit a gyereknek kell adni. Of course, physical and mental development of a child is very important. Tehát a szellemi és a fizikai fejlődés a gyereknek nagyon fontos. Okay, give them spirulina and lion's mane. Úgyhogy ezért adjunk neki spirulinát és lion's mane. Okay, when your child is older, Ahogy cseperedik föl a gyerek, they tend to be choosy with food and they don't listen to you. hát elkezdenek a saját fejük után menni, és eszik ezt a junk foodot, tehát hamburgert, húsvó dolgot. They lack of enzymes. Amiben ugye nincsen enzim. You start to prepare enzymes for them. Úgyhogy valamilyen enzimet kell nekik Give biztosítani. them some morinzi and some kodipine. Úgyhogy ajánlom, hogy adjatok nekik morinzit és kodipányt, amit tele van enzim. Yeah, so when they come back from the school, they have milk, just serve them a glass of kodipine and morinzi. Úgyhogy ha hazajönnek az iskolából, akkor mindenképpen igyanak meg egy pohár kodipányt és morinzit. Okay? So when your children reach teenager, Hát ahogy elérték a serdülőkort a gyerekek, of course there are a lot of changes in the child, akkor beindulnak a változások a testben, hormonal changes. ugye beindulnak a hormonok. And of course, when they have hormonal changes, you will see that your child emotional also changes. Ahogy változik ugye a hormonrendszer beindul, ugye beindulnak a különböző érzelmi hatások, változások. Okay, they pump themselves with a lot of toxin. They may drink some soft drink or eat some unhealthy food. Ugye akkor már nem nagyon lehet nekik mondani, hogy mit tegyenek, hogy a legtöbben elkezdenek inni üdítőitalokat és mindenféle egészségtelenítőt. And they started to use unhealthy makeups. Lehet, hogy ugye akkor elkezdik használni a különböző smink kozmetikumokat, tehát ilyen dekor kozmetikumot, And they have peer tension because sometimes they want to compete with their friends
We got tension from the friends. Ugye ilyenkor bejönnek már a különböző rivalizációs helyzetek a fiúk között, és ez is egy ilyen erős érzelmi hatás. And your child may come back fighting with the mother or refuse to talk to the parents. És akkor jön be ez a vitatkozás a szülőkkel. So you do not understand your child. Úgyhogy nem értjük a gyerekünket, azt mondják. I want to share with you a story. Hadd mondjak el egy történetet. Few weeks ago, I have a 11 years old patient. Néhány héttel ezelőtt egy 11 éves betegem volt. She has sudden abdominal pain. Volt neki egy hasi fájdalma. So she went to the hospital. Elment a kórházba. And doctor discovered she has a very big cyst in the ovary, as huge as my fist. Az orvos felfedezte, hogy az egyik petefészkében egy ökla nagyságú ciszta volt. So because it was strangulated, the doctor had removed the ovary. Hát nem lehetett mit tenni, az orvosok kivágták az egyik petefészkét a cisztával együtt. But the other ovary, also not healthy, a lot of spots. De a másik petefészek az szintén nem volt egészséges, sok köty volt rajta. But the doctor did not give any advice. De az orvosok nem adtak semmi tanácsot, hogy mit csinálják. So when the child came to me, És akkor hozzám jött a gyerek, hogy mit tegyen. I interviewed the child. Beszéltem a gyerekkel. What did you eat this morning? Megkérdeztem, hogy mit is reggeliztél ma. She loved to eat sausages. Természetesen kolbászt, mert azt szereti. And she loved to eat burger. Utána a hamburgert, And she loved to eat chicken meat. és utána a csirkehúst evett. She eats to drink a lot of what they call cow's milk. Tehát nagyon sok cow milk. Cow's milk, yes. Tehát tehéntejet ivott. And she eats a lot of ice creams. És sok jégkrémet nyalt. Vegetables and fruits? No. Hát hírül se ismert a zöldséget gyümölcsöt. So can you imagine she has been eating this kind of food for 11 years? Na most képzeljük el, hogy a gyerek itt táplálkozik, és 11-es korában már jött ez a probléma. That affect her hormonal system. Úgyhogy ez a hormonrendszerét erősen meg. So I told the parents, number one, you have to change the diet. Mondtam a szülőknek, hogy először is át kell alakítani az étrendjét. She can eat the chicken but small piece. Úgyhogy kis csirkehúst javasolt, kis More darab fruits and vegetables. és nagyon sok zöldséget gyümölcsöt. If you don't take action now, when she is 18 or 25, I ask the parent, you think this ovary will be healthy? Megkérdeztem a szülőket, hogyha mi lesz akkor, hogyha nem csináljátok meg az étrendváltozást, a gyerek 15 vagy 25 éves korában mi lesz a másik petefészkével? She may not be able to have children in future. Ez azt jelenti, hogy ha nem őrzi meg, nem gyógyítja meg a petefészkét, akkor nem lehet gyerek a jövőben. She may end up with cancer. És hát nagyon könnyen rákot is lehet. The mother had a shock when I told her. Hát bepánikolt a szülő. So I said, you start putting your daughter on spirulina, LGGL, moringi and lion's mane. Nos, hát ezeket a termékeket ajánlotta, látjuk, spirulina, LGGL, moringi és lion's mane. I put her on LGGL because to detox and repair. Az LGGL az a méregtelenítés és a helyreállítás miatt, kell feltáplálás miatt. Moringi, A moringi pedig spirulina and lion's mane is able to stable the child's emotion. Ez a utóbbi három termék pedig képes arra, hogy kiegyensúlyozza a gyereknek a lelki kiingásait. So it will balance the endocrine system. Tehát az endokrin szisztemet kiegyensúlyozza. For your information, the noni is very good for endocrine system. Csak elmondom, hogy a noni az nagyon jó az endokrin rendszer erősítésére. Okay. So when the child go to the university, Hát ahogy lenni szokott, a gyerekek nőnek és eljönnek az egyetemi kort, elérik az egyetemi kort. life is more competition and they have a lot of stress. Hát ekkor jönnek igazából a problémák, a vizsgák, a stressz. Of course, not only that, they're having unhealthy lifestyle. Ráadásul egészségtelen életmódot folytatnak. And this group of children, if you don't take care of them, Hát ebbe a korban már nem nagyon lehet megmondani, hogy mit tegyen a gyerek. when they go into adulthood, you will see they have a lot of problems. Tehát, hogyha felnövekednek, akkor sok problémájuk lehet. So of course, when they are in the university, Tehát az egyetemi időszak alatt we want them to perform well.
Azt akarjuk, hogy jól teljesítsenek, jól vizsgázzanak. Good immune system and good brain function. Ez mi kell? Jó egy immunrendszer, illetve jó működő agy. So they can take the whole range of products, codify, moringi, spirulina, algae, and lysine. Úgyhogy ezt a teljes terméskálát kell szedniük, hogy ezeket a teljesítményeket tudják hozni, illetve megfelelő egészségű és szellemi állapotban legyenek. I remember many years ago when my son William was in the university. Emlékszem, régebben a fiam egyetemre járt, William. He was very stressful during exam. Hát elég stresszes volt vizsgai időszakban, But he was very wise. de nagyon bölcs volt. Every time exam, you know, he will take all my GL from my store and took it to the university. Fogta magát vizsgai időszakban, kivette a polcomról, a fiókomból az összes G-t és elment az egyetemre. So he's taking lots of them. 20-30 capsules of Úgyhogy GL. 20-30 kapszulát így szedegette be. Because it really helped him to promote his memory. Tehát így aztán jól felerősítette az agyműködését, a memóriáját. Okay. So when a young man come out from university, Tehát ahogy a fiatalok befejezik az egyetemet, your career begins. hát akkor elkezdődik a szakmai karrier, You may find a beautiful girlfriend. és akkor hát ugye, ahogy lenni szokott, elkezdenek párt Then they keresni. plan for the future, they want to get married. Ugye tervezik a jövőjüket, össze akarnak házasodni, Then he will have a bigger plan because he want more money. ekkor ugye jönnek az anyagi kérdések, több pénzt kell a családalapításhoz. So he wants to buy a big house for the wife Természetesen nagy lakást akarnak, and a car for the wife. és jó nagy autót a feleségnek is. Enough saving for the children's education. És természetesen el kell kezdeni a megtakarítást a gyerek egyetemi So tanulmányára. he works very hard. Úgyhogy beleveti magát a munkába derekesen. So he's so stressful that he forgot about his health. Ekkor szokták mondani, hogy kéttől felégeti a gyertyát, olyan stresszes életmódot él. His health is like a candle Ugye az egészsége az a gyertya, burning on two ends. és mindakért felén ég. And this is the real scenario in life. Hát ez bizony egy teljesen életszakú történet. I have many young adults at the age of 39 to 45 Sok kliensem, a betegem van 35 és 45 között, ended up with high blood pressure, diabetes and cancer. akik ugyanúgy megkapják a magas vérnyomást, a cukorbetegséget, sőt rákot is. That's why prevention you need to start right now. Ezért mondom mindig, hogy most kell elkezdeni a prevenciót. Again, you can see the whole range of products suitable for them. Látjuk ezt a terméskálát kell nekik adni. Actually, I would advise, and sometimes the husband works so hard. Ugye a férjek ilyenkor keményen dolgoznak. And the wife have to be a bit sensitive again towards the husband. És ilyenkor a feleségnek érzékenynek kell lenni a So when you prepare the meals for the family, úgyhogy ő készíti el then you're kind enough to pour some codified moringi in a glass and serve your husband. So let him have some codified and moringi. Tehát így a feleségnek gondoskodnia kell a család egészségéről, többek között a félórának ki kell reggelente tölteni a kodifájt, a morinzit és a megfelelő kapszulákat ki kell And készíteni. educate your husband, they should take this range of products. És hát el kell magyarázni a férnek, hogy ezt be kell szedni ahhoz, hogy megoldják a problémát. If you're not well at the young adulthood, Hát, hogyha nem érzik jól magukat a fiatal korban, when you're older, ahogy idősödnek, when you reach 55 to 60, hogy elérik az 55-60 éves kort, then you reach menopause. vagy a menopauzát. Menopause have a lot of complications. It can affect your whole body. Hát a menopauza az az egész testet rehat és sok komplikációt okozhat. Affect your brain, your skin, Hatással van az agyra és a bőrre, your heart, your reproductive system. a szívre, illetve a reprodukciós szervekre. And of course, then more complication will come because of the circulation. És hát a sok probléma jön a gyenge keringésből. You can have osteoporosis, Lehet ilyenkor tipikusan and then megjelenik you a can, you csontritkulás, can have the emotional, ilyen érzelmi kilengések you várhatók, have weight gain. és más problémák. So this must have healthy life, what do you call it, healthy, good health status at menopause age. Tehát el lehet érni a jó egészségállapotot menopauza idő alatt is. Otherwise, when you reach old age, Hogyha tovább haladnak a korban, tehát így 60 fölött vannak már, we are not afraid
to reach old age. Ne féljünk attól, hogy idősödünk. But when we reach old age, we want to be healthy. De egészségesek akarunk maradni ebbe a korba is. You know, at old age, what happened to them? They don't have good teeth, no good denture. Hát ilyenkor előfordul, hogy nincs már elég fog, nincs jó protézis, és ennek megfelelően nem is And tudnak poor jól. digestive system. Emiatt a emésztőrendszer sem jó működik. They may have osteoporosis. Lehet, hogy csontritkulásuk van, They may have dementia. lehet, hogy demencia, tehát ilyen elbutulási So give them the whole range of products. Hogyha ezeket a termékeket ajánljuk nekik, ugye a So of course, when you reach old age at 90 years old, ha valaki akár 90 éves, we want you to have good memory. akkor is jó memóriája van, jó You emlékezetes. still remember your darling wife's name. Emlékszik még a feleségére, fiatal And feleségére. you have good romance. És emlékszik még a nátrútra, romantikus And that is percekre. life. Hát ez az A élet. lot of people, 70, 80 years old, they already dementia, they cannot remember. Oh darling, what is your name? És akkor sokszor előfordult, hogy 70-80 évben Right? kapnak egy időt a férfiak maguk mellett, és megkérdezik, hogy téged hogy hívnak. We all want to be at old age, 80, 90, we still have good romance. Tehát ilyen idősebb korban is megélhetjük a romantikus, kedves perceket. And of course, I love my husband very much. Hát természetesen szeretem a férjemet. I always told my husband, Mindig ezt mondom a férjemnek, you have to live longer than me. jobb, tovább kell élned, mint nekem. So I always give the gynotherapy double dose to him. Úgyhogy ezért dupla terápiás ganodermet adok neki. So if you live longer, Hogyha tovább él, I have a good shoulder to lean on. úgyhogy rá tudom hajtani a fejem az erős vállára. All the wives have the dream, right? Ezzel a feleségek állnak. So we take care of our good husband. Úgyhogy figyeljünk a férjünkre. But we have to take care of ourselves too. Na de aztán magunkra is figyelni kell. If you are not healthy, Ha mi nem vagyunk egészségesek, your husband will be upset. és akkor viszonyulni fogunk a férjünk. Yeah. So we have to take care of each other. Tehát vigyázzunk el egymásra. And beauty about gynotherapy. Hát ez a szépsége a ganoterápiának. We are able to help the sick people to restore their health status. Meg tudjuk gyógyítani a beteg embereket. Few months ago, I had a patient who was 60 years old. Volt néhány hónapja egy 60 éves betegem. He had 4 blockages in his heart. 4 fajta eltömődés, blokkolódás volt a And szívében. doctors say he need a bypass. Hát ilyenkor az orvosok azt mondták, hogy bypass műtétre van szükség. He was afraid. Hát ettől ő félt. So he came to my center. Úgyhogy eljött hozzám, I gave him mega dose of gynotherapy. adtam neki megadózisba a ganoterápiát. 30 Lg, 30 GL, 30 GL, 30 LG, 90 ml Morinzi, 90 ml Codipine, 90 ml morinzi és polipány, half a bottle of GL powder, fél doboz GL volt, 30 spirulina, 30 spirulinát, and 30 lion's mane. 30 lion's mane. 3 months later, 3 hónap elteltével he went back to check his heart. elment vizsgálatra, hogy megnézzék a szívét. Doctor cannot find the blockages. Az orvosok meglepődve tapasztalták, hogy nincsen blokk a szívét. That was my testimony. Úgyhogy ez az én egyik esettanulmánya. And when I was in Milan, Italy, Amikor Milánóban, Olaszországban voltam, there was a gentleman who volunteered to come up and speak about his heart. egy úriember kijött és önként elmondta a történetét. He was an architect Egy építész volt, and also had a lot of blockages. sok blokkolódás, eltömődés volt a So he szívben, took- eltömődés. He took our product consistently. Úgyhogy szisztematikusan állandóan szedte a terméket. 3 months later, 3 hónap elteltével he also has no blockages. ugyanígy neki is elmúltak ezek a blokkok, eltömödések az erekben. And the doctor was surprised. Az orvosok csodálkoztak. You know what he told the doctor? És mit mondott az orvosoknak? I have a very expensive heart. Azt mondta, hogy ó, hát nekem nagyon drága szívem. Why expensive? Ez tényleg drága? He spent a lot of money on gynotherapy to heal himself. Úgyhogy sok pénzt költött a ganoterápiára, hogy meggyógyítsa a szívét. So he was standing in front of me. És azt előttem át, és ezt mondta, I touched his heart. hogy megérintettem a szívét. It doesn't matter about the expensive heart, Úgyhogy nem mondta, hogy ez így ennyire but now you drága. have a good heart. De most azt mondja, hogy jó szíve van. That's the most important thing. Ez a legfontosabb, hogy jó legyen a That's szíve. why you can see why my joy in my 18 years of gynotherapy. Ez az én örömöm a 18 éves ganoterápiás tevékenységemben. Nobody believe I can come to Europe for 2 months. Senki nem hiszi el, hogy 2 hónapra jövök They say, Európába. Jane, how could you do that? You leave your family and come to Europe for 2 months? És megkérdezik, hogy Jane, hát hogy csinálod itt, hogy a családodat 2 hónapra? My joy
in teaching. Az én örömöm az, hogy tanítom az embereket erre. My joy to see when people restore their health status. Az az én örömöm, hogyha visszanyerjék az emberek az egészségi állapotukat. And that is the fire in my heart. Ez tüzeli fel, ez az én tüzem. Because still a lot of people in Europe, they do not know about gynoterathy. Az emberek többsége Európában még mindig nem tudja, mi az, hogy gynoterápia. You may have a car. Lehet, hogy van egy autód. You love your car more than anybody. Lehet, hogy jobban szereted az autódat, mint a saját Every testedet. 5,000 kilometers, you send your car to the mechanic, change the engine oil, change the spare parts. Ugye 5000 kilométerenként elmegyünk ellenőriztetni az autót, olajcsere és így tovább. Our body is more precious machine. Hát ugye a mi testünk az drágább, mint a autó. Ask yourself how much time you spend to take care of our spare parts. Kérdezzük meg magunktól, hogy hát mennyi időt fordítunk a saját egészségünkre. Can you change your heart? Ki tudod cserélni a szívedet? Can you change your liver? Ki tudod cserélni a májadat? Can you change your kidney? Vagy a vesédet? You can't. Természetesen nem. So therefore it's important for us to take care of our body És ezért fontos, hogy gólyát viseljük a szervezetünknek és tápláljuk. on a daily basis, like the plant. Minden nap, ahogy látjuk, öntözzük a virágot. If you don't water it, and 3 months later the plant died. Hogyha nem rocsoljuk, akkor 3 hónap múlva elszárad szegény. Can you revive it? Vissza tudjuk ezt fordítani? Újra élő lehet? So therefore, the prevention, if you spend 100 euro on some gadudama to nourish your organ and system, Tehát ne sajnáljuk azt a 100 eurót, amit a ganodermára, illetve más DXN-es termékre költünk, mert ezzel föltápláljuk a szervezetünket. you think it will be wasted? Gondolod, hogy ez elvesztegetett pénz? No, the nutrients support your immune system. Mert ezek a tápanyagok erősítik az immunrendszert. Your immune system works like a maid. Az immunrendszerünk olyan, mint egy jó szobalány. Put your body into order. Rendet rak a rendetlen szobába. And when your body and system is in order, Hogyha a testünk rendben van, your body is healthy. akkor egészségesek vagyunk. That is the message I try to get across to all of you. Ez az üzenet, amit el akarok mindenkinek juttatni. The health doesn't belong to us in this generation. Úgyhogy ez a mi generációnknak a kötelessége. We want to have the next generation and the future generation are more healthy and healthy. Tehát a felnövekvő generációknak is egészségesnek kell lenniük, és ez a mi kötelességünk, hogy ezt biztosítsuk. So spread your wisdom like the dandelion. Hát úgy terjesszük a bölcsességet, mint a elvirágzott kutyatej, ráfogunk, és akkor szép nagy a Spread your wisdom of seedlings, mondjuk el ezeket a bölcsességeket, amiről beszéltünk, your passionate heart, a szívünkről. to generation to generation. A generációra hagyományozzuk ezt a tudást. That's why DXN make us a lot of difference. Ezért sok változást, különbséget tud az We are életünkben. teaching the world. Megtanítjuk a világot itt a DXN-nél. And we need to teach from generation to generation why gynotherapy is a preventive Tehát science. el kell magyarázzuk generációra, hogy miért egy megelőző terápia, a ganoterápia. And Dr. Lim's mission, A Dr. Limnek a küldetése health, wealth and happiness. Egészség, boldogság és jólét. Is our mission. Ez a mi küldetésünk. And this movement of prevention, Ez a megelőzésnek a mozgalma. you cannot stop. Ezt nem tudjuk megállíthatatlan. And I cannot do it alone. Ezt nem tudom egyedül csinálni, I need all of you. ezért mindannyiatokra szükségem I need van. all of you to be in our boat of mission És remélem, hogy ti is csatlakoztok ez a misszióhoz. so that we have a better generation in the future. És ezért egyre jobb generáció fog felnőni a jövőben. Köszönöm szépen!